Érted le a férjedet, a saját férjed volt, miért csináltál ilyet? És tudod, mit válaszolt? Nem tudom, mit válaszol. Mert nem tetszik a pofája. Hát csak már nem tetszik a pofája, most minden. Hát képzeld el, itt nekem sem tetszik a pofája. De te nem hívtad le. Az Alter Ego színjátszócsoport 2013-ban alakult. Akkor egy előadást szerettem volna a Laura Ház 10 éves születésnapjára, ami nem jött létre végül, de ha már annyit dolgoztunk, akkor azt mondtuk, hogy más keretek között, de bemutatjuk a darabot, és nagyon sok pozitív visszajelzést kaptunk, ezért aztán mentünk tovább, és pár évig működött az Alter Ego színjátszócsoport. Gabi, mikor jöttél haza? Jaj, olyan jó újra látni. Milyen jó kattad. Drága Gabici. Jaj, Jutka, hazahoztad a bőröndömet. És a harmonikát is. Fogd meg ilyen könnyű harmonikát. Fogd meg. És akkor Beki megkeresett, hogy ő szeretne egy színjátszót. Azt kell tudni róla, hogy ő is az Alter Ego színjátszócsoport tagja volt, majd leérettségizett és elment a színészetire, és elvégezte a színészetet, és most visszajött, hogy ő tartson színjátszót. Na hát. Nekem, én nagyon élveztem a színjátszót, és nagyon sajnáltam, hogy nem folytatódott. És ki szerettem volna próbálni, hogy milyen az, hogyha én folytatnám ezt az egészet, de mindenképp meg akartam keresni ezzel Blankát, mert úgy gondoltam, hogy csak vele tudnám tovább vinni az Alter Egót. Azt mondta Vilmos bátya, hogy mekkora szégyen volt neki az, tudod, amikor anya? Igen, lent a pincébe. Milyen nagy szégyen volt, és hogy hallott róla mindenki barótól. Majd azt kezdte, hogy én is, hogy megalázom az egész családot. Engedd el, Babi, nehogy rájuk hallgass. Megmondtam neki, hogy anya az országos újság címoldalára kerül. És ha Walter nem lenne tanácsos, én még az erdővidékbe se kerülnék vele. Logikus. Csak néha azon gondolkozom, hogy... Mi? Hogy anya miért akasztotta fel magát? Nem tudom, Babi. Szar napja volt. Meg azt a macskát is. Szerintem, ha apa nem megy el, akkor anyáik még mindig élnének. Hát nem tudom, te, Babi. Én örülök, hogy apa elhagyott minket. Ez a macska mindig vele volt. Az egy idióta volt. Az volt? Nem emlékszem. Csinálok limonádét, kérsz? Igen, de... Babi, Ha? miért nem mondasz semmit? Miért lőtted le Waltert, vagy akármit? Mert nem mondhatom el. De miért? Nekem nyugodtan elmondhatod, Babi. Gondolom már voltak régi tagok. Ugye kerestetek újakat is, hogy ez hogy történt? Hogy próbáltátok bevonni az embereket iskolában, ismeretségi körben, idős tagokon keresztül? Igen, ez egy kicsit neccesebb dolog volt, mert feltettünk egy felhívást Facebookra, Instagramra, plakátokat nyomtattunk, viszont nem nagyon kerestek emberek fel engem, hogy jönnének. És szerveztünk egy találkozót, amire végül aztán eljöttek néhányan, 4-en eljöttek. Az egy egész jó találkozó. Megacagjatok, azt nagyon élveztem, úgy örültem, hogy összegyűltünk 4-en, hát 4-en már lehet csinálni egy előadást. És Zalika is viccelődött azzal, hogy milyen jó lenne, de hát ő már ki van öregedve belőle. Hát jó, de te írtad ki úgy, hogy liciseknek, és én poénkodtam azzal, hogy mennék, hogyha nem csak liciseknek lenne. Igen, viszont én értékeltem az ő nyitottságát, és szerettem volna, hogyha csatlakozik hozzánk, mert... Mint régi Alter Egós, igen, ugye? Mert igen. hogy ő is régi Alter Egós. Igen, hát mi ketten vagyunk régi Alter Egósok, és a többiek mind újak, 9-esek, 10-esek, 11-esek is, Kata 12-es, szóval igen, így találkozások során összerázódott ez a csapat. És akkor így, akik újonnan csöppentetek bele, így mi volt az, ami erre késztetett titeket? Kezdem én legkisebb.
Mit szóltok? Oké. Hát igazából én gyermekkorom óta én nagyon szerettem színpadon lenni, szóval én minden egyes iskolai eseményen, én szerettem a központ lenni a téma. Negyedik végén volt szerencsém Töröcsik Marinak egy darabját előadni így osztályszinten. Én játszottam őt, és nekem az az emlék annyira megmaradt, hogy én 8. végén, mikor oda kerültem, hogy kellett volna döntsek, hogy én hova szeretnék menni, én azt is mondtam, hogy engem a művészet az nagyon érdekel. A sors úgy hozta, hogy ide kerültem Barótra, amit amúgy nem bántam meg, és így az iskolán belül szóltak nekem is barátok, hogy amúgy hallottam, hogy te régebben játszottál, nem lenne kedved újra színpadon lenni. És én mondtam, hogy első találkozásra elmegyek, mondom, maximum, ha nem, valaki nem szimpatikus, mondom, akkor megmondom, köszönöm szépen, de nem élek a lehetőséggel. De annyira jó közösségé váltunk, szerintem ez a pár hónap, március-áprilisban volt legelső találkozásunk, azt hiszem, valahogy úgy. Annyira összecsiszolottunk rövid idő alatt, hogy én azt mondtam, hogy én ezt szeretem. Őket is szeretem, amit csinálunk is szeretem, úgyhogy nekem ők sokat jelentenek. Úgy, mint barátok, úgy, mint kollégák, úgy, mint emberek. Nekem így jött. Hát nekem Beki a nővérem, és úgy bíztatott engem, hogy hát neki jó volna, megpróbálnád. Olyan, mondom, nem tudom, van-e kedvem jönni. És akkor elkezdtük, nekem annyira megjött a kedvem, hogy folytassam, és akkor mondtam Beki, hogy de tényleg, hogyha nincs kedved, ne folytass. De mondom, de hát van. Szóval ide jutottunk. Ó, igen, kedvesem, hol is tartottunk? Ott, hogy lelőttem volt. Így igaz. Maga hozta meg a ravaszt. Azt mondják, hogy ebből is ti kimaradhat? Higgyál nekünk. Az a célunk, hogy olyan távol tartsuk őt, amennyire csak lehet. Jó. Szóval, lelevi szép Waltert a konstans fizikai és verbális bántalmazás Következményeként. Utána bementem a konyhába, és csináltam magamnak egy limonádét. Limonádé. Igen. Rettenet szomjas voltam. nyilván hívni akarta a rendőrséget, de mivel annyira ki volt száradva a stressztől, hogy képtelen lett volna érthetően beszélni, ezért készített magának limonádét. Igen, úgy 3-4-et, ilyen magas poharakban. Hát igen, sok online próbát tartottunk, mert ugye én Kolozsváron vagyok, és ezért a találkozások azok inkább a szövegre, a jelenetekre voltak fókuszálva. Persze szórakoztunk is nagyon sokat, de nagyon odafigyelt mindenki, hogy ebből az előadásból egy jó dolog süljön ki. Azt azért hozzátenném, hogy elképesztően komoly munka ment. Tehát időt nem sajnálva, hétvégéket nem sajnálva. Elképesztő, amit letettek az asztalra, és nagyon elszántan, nagyon fegyelmezetten dolgoztak. Persze sokat szórakoztunk most, miután már megvolt az előadás, utána már lehetett szórakozni. Nem. Tehát akkor így jó hangulatba teltek a próbák. Igen. És mennyi idő volt felkészülni rá, tehát mikor kezdődött az egész? Amikor megalakult a csapat, és tudtam, hogy kire számíthatok, akkor elkezdtem 6 szereplős előadásokat keresni. Ez volt szerintem áprilisban, és ugye találtam ezt az előadást, az eredeti szövegben egy ügyvéd van, aztán úgy sikerült, hogy egy személy elhagyott minket, és végül a 2 ügyvéd megmaradt, ez egy kicsit bonyolultabb dolog, de ez most már nem is számít. Tehát áprilisban, és annyi, hogy én ezt a szöveget, ezt a Beth Henley Crimes of a Heart-ot én angolul kaptam meg, amit én elkezdtem lefordítani, aztán jött az ötlet Lázár Kinga részéről is, Blanka részéről is, hogy csináljunk valami erdővidékit ebből a szövegből. És akkor azon dolgoztunk, a szövegben hová tudnánk beilleszteni Barótot, erdővidéket, a környező falvakat, és a szereplők kik lehetnek innen erdővidékről. És
Dolgoztunk egy darabig a szövegen, aztán bemutattam a többieknek, elolvastuk sokszor, és elkezdtünk a karaktereken dolgozni aztán. És májusban nagyon sokat találkoztunk, online próbákat tartottunk, karakterépítést csináltunk, és igen, aztán addig, hogy 2 hónap alatt. De ezt, amit ma láttatok, ezt azután kezdtük el összerakni, miután megtanulták a szöveget. És az 3 hét volt. És én erre nagyon büszke vagyok, mert nem gondoltam volna, hogy 3 hét alatt össze lehet rakni egy előadást. Úgyhogy nagy taps a szereplőknek, hogy megtanulták a szöveget, és hogy ilyen gyorsan betanulták az egészet. Nem. Magukkal akar beszélni. Azt mondja, hogy el fognak ítélni elsőfokú gyilkosságért. Ezt mondta. És hogy bezárnak. Csak blöfföl. Blöff. Adja ide, majd én beszélek vele. Halló! Ittek lesz én a beszél szép Rebeka egyikügyvédje. Igen, szép úr. Nem. Igen, persze. Szívesen megyek és hallgatom meg az ön álláspontját is. Igen, azonnal ott leszek. Viszlát. Nekem sokat számít az, hogy milyenek a körülöttem lévő emberek. Hogyha látom, hogy nem csak én izgulok, hanem más is, akkor inkább másra fókuszálok, nyugtatom őt, akkor ezáltal én is próbálok nyugodt maradni, de itt főleg Niki volt, aki mondta, itt nagyon jó lesz, mi ezt megcsináljuk, ez olyan lesz, hogy díjat nyerünk vele, még akkor is, hogyha nem. Úgyhogy nekem sokat számít, hogy nem csak Niki, hanem mindenki nyugtatott, hogy jó lesz, megtanultuk, hogyha ennyit kínlottunk, eléadjuk, lesz, ami lesz. Úgyhogy én nagyon boldog vagyok, hogy ez így alakult, őszintén mondom. Voltak néhány bakik, de úgy gondolom, ez így volt kerek, ahogy volt. Legnehezebb rész számomra az ingázás, mert én nem idevalósi vagyok, 15 kilométerre Nagyajtán lakok. Promózom a falut. Remélem ezért valamit majd én is kapom. De kontálják. De nekem az az ingázás, mert hogyha itt baróti lennék, akkor szerintem nekem ez volt ez az ingázás, ez nagyon kikészített, naponta 60 kilométert, olyan volt, amire hazaértem, hogy csak na. De itt, amit itt töltöttem online próbákon, azok nagyon jól teltek. Az adta nekem az energiát, az volt nekem a motiváció, hogy van akiért harcolni, és van amiért. Nekem ami nagyon furcsa volt az, hogy online próba. Mert mi egyáltalán nem csináltunk ilyesmit, de most muszáj volt egyszerűen ahhoz, hogy tudjunk foglalkozni a dologgal. És így az elején nagyon fura volt az, hogy nézem az ekkora webkamerás embert, és mindenki olvasgassa magáét. És úgy azért másabb, vagy szakad az internet. Hallasz-e? Hallok, igen, jó, még már anyám elment a háttérbe. De jó kellemes volt amúgy. Muszáj volt, de nem volt kellemetlen, tehát azért segít. Nem értem, hogy miért csinálja, neki mindig valamit másképpen kell csinálni. Nézd meg, ki kell tűnni a tömegből, neki nem lehet úgy csinálni, ahogyan más csinálja. Amikor 14 évesek voltunk, ő neki állt inni és cigizni, de neki mindig valahogyan másképpen kellett. Az iskolában is majdnem minden egyes alkalommal megbukott. Minden egyes ballogásra, neki új ruhát vettek. De ő járhatott egyedül táncorákra, mi ott moshattunk a fotelen ketten, amíg ő táncolt. Annyira elege van minden karácsonykor, minden egyes karácsonykor. Neki 12 csengő volt a szoknyája, nekünk kettőnknek pedig csak 3-3. Nem is értem, hogy engedhette meg neki ma, hogy 12 csengő legyen a szoknyája, nekünk kettőnknek pedig csak 3-3. És láthatólag ugye nagy sikernek örvendett az előadás, hogy akár ezen felindulva, vagy akár már korábbi tervek alapján így tervezitek-e folytatni ezt, mert azért ugye egy közösség is kovácsolódott így. Nyilván erőforrás hiány az így felléphet, gondolom, bárki részéről, de hogy így szeretnétek-e még mindig a szabadidőtöket erre áldozni jövőben? Szeretnétek-e? Ha ezt a főnök Mit mondom, boss? Szeretnék-e? Szeretném én is, igen, szeretném. Ez az ingázás, ez nem a
kifizetődőbb dolog nekem, most így jelenleg, de talán a jövőben. Főleg, hogy saját kasszára csinálja, ugye? De talán a jövőben valami olyat sikerül összehozni közösen, hogy lehet akár egy nagyobb csapat, és igen. Szerintem. Ez egy jó ugródeszka lehet mindenképp. Igen. Mindenképp szerettem volna látni, hogy mi a visszhang erről az előadásról, és hogy mennyire működött, szeretik az emberek, van-e rá igény, a diákok részéről van-e rá igény. És igen, most azon leszek, hogy véleményeket hallgassak meg, és aztán majd kiderül. De mindenképp szerintem mindenki szeretné, hogy ez folytatódjon. Automagramot akarunk osztogatni? Igen, amúgy vártam a sors, de hát mindenkinek úgy látszik gazdasága van, sietett haza. Őszintén megvanva, én nagyon szeretném, szóval most így ez a Gabici szerep, én nagyon szerettem. Én kicsit ilyen túladhattam magamot a összes stresszt mind kiadtam, de őszintén meg szeretném élni magamat, hogy más szerepben, akár egy nagyanyó, Ágica néni, vagy nem Gondolod, cserélhetünk, lehetsz Jutka. Nem, köszönöm, Gabi, jobb. Nem, meg szeretném élni, hogy más szituációban, más szerepben hogy tudnék teljesíteni. És amúgy ez nem csak magamról, másokról is mondom, hogy teljesen más szerepben azért megnézném magunkat. Érdekel. Egyelőre ősszel szeretnénk csinálni egy turnét, egy erdővidék turnét. Ezzel az előadással nagyon remélem, hogy összejön. Erre mi miért nem tudunk? Meglepetés lelőve. Most a földre szállsz, hogy így csak képzelem. Holunk vagyunk talán, sokszor történt már ilyen. De a végén, az út végén, ez nem számít sosem. Egy tiszta gondolat jutott még nekem. Maradj így, hadd nézzelek hajnalig. Itt van majd Igen, hazajöttem, hogy lássam, mi van Gabival. Mi van Gabival? Ő jól van, vele minden okés. Kérsz valamit inni? Persze, mit van? Szerinted pálinka. Na nem mondta, hogy Jutka pálinkát alapítom. Úgy is ismered Jutka, pálinkát. Van 2 gyereke. Az így. Egy fiú és egy lány, hogyha jól tudom, ugye? Igen, Gabici. Egy fiú és egy lány. Mindig ezt akartad, nem? Egy fiút és egy lányt. A mai fiatalokat összekaparni egy kis csapattal nagyon nehéz volt. Mert folyamatosan próbáltunk újabb és újabb embereket bevonni, hogy jöjjenek el, játszodjanak ők is a színjátszóban, az alter egóban, és nem akartak, mert hogy nekik ez a dolguk van, az a dolguk van, és azt mondanám erre, hogy legyenek egy kicsit nyitottabbak, próbáljanak meg újabb dolgokat, mert sose lehet tudni, hogy mi jön az életbe feléd, és hogyha nem próbálod meg, akkor esélyed sincsen megtudni, hogy milyen lesz. Szóval legyetek nyitottabbak, próbáljátok ki, gyertek el az alter egóba, szívesen várunk, és nem csak 6 személyes előadást tudunk előadni, hanem később akár még 16-osat is, hogyha jöztök. Igen. Rád is szükség. És még annyit hozzátennék, hogy azért itt jó gyerekek vannak, tehát versenyekre járnak, érettségiznek, elképesztően sok tevékenységük van a színjátszón kívül, tehát és mégis csinálják. Szóval lehet csinálni, csak akarni kell. És ugye ez se véletlen, hogy ilyen sok dolog mellett bevállalják. Tehát... Igen. Tényleg, le kell mondani a vasárnaplósokról, de cserébe olyan élményben van részed, hogy szerintem megéri. Talán még
még annyi, hogy én például nagyon lámpalázas vagyok, és én rettenetesen féltem a közönségtől, de úgy a csapat mellett teljesen kényelmes volt még így is, tehát nem éreztem azt, hogy én most jaj, de ideges lennék előadás előtt, úgy meg volt minden. Úgyhogy attól sem kell félni, hogy esetleg idegesebbek vagytok, vagy ilyesmi. Teljesen a csapat annyira jó, hogy ők megnyugtatnak. Igen. Sokszor volt most is egymásra néztük, mert nem szabad nevetni, tarts vissza, majd a végén. Ugye, Kata? Hallgass el. Ez ilyen kulisszatitkok. Szeretnétek ilyet nyugodtan, írjátok meg kommentben. Igen, hátul az üvegledő. Nyomjatok el like-ot. Remélem valóra válik. Na de mit kívánta? Nem mondhatom el, mert akkor nem válik valóra. Ha erősen kívántad, akkor sikerül. Ez így igaz, tapasztalat. Hát, igazából nem is volt valami konkrét dolog, csak egy érzés volt, egy képugorral velem. Milyen kép? Hát, hogy itt vagyunk mi hárman, és csak nevetünk. Mind nevetünk. Nem tudom, gondolom a semmi. Ez ránk volt. Szép kívással. Na, felvágod, vagy megesszük a Nekem azt a nagy darabot adja. Persze. Boldog szülinapot. Én a sarkát kérem, abban van a legtöbb de nem kapod a sarkát, mert én is kérek krémet. Na, nem kell sok, már hízom. Jó. Boldog szülinapot! Jó. Hé! Menjen! A rácoknak jó neked kell. Én még fiatal vagyok. Csak 3 évben! Az is valami. Amely próbát megír, szóval, hogyha úgy érzed, hogy ez nem a te asztalod, vagy úgy érzed, én például nem hittem volna, hogy én képes leszek ezt a Gabicit eliadni. És mégis most a végére annyira beleszerettem, hogy mondom, a turnéra, tehát úgy kipingáljuk magunkat, hogy olyanok leszünk, hogy csak, na, mondom, hogy az autogram sor lesz, így kétfelül.